Csácsú Bicső tészta! Szevasztok gyerekek, üdv a csatornán, Keeper jelentkezik a következő 7 Days to Die-jal. És ma rengeteg dolgot kell csinálnunk. Mármint úgy értem, hogy mindig rengeteg dolgot csinálunk, csak ma nagyon sok fajta dolgot csinálunk, úgyhogy légy szív, figyeljetek és segítsetek, hogyha elakad a Keeper. Arra rájöttem egyébként, hogy Clay-t az bárhonnan tudok szerezni, gyakorlatilag, hogyha már ásol bárhol, akkor onnan jön Clay is, csak ugye például sivatagba homokot ad mellé, így van ez megoldva nekünk. Egyébként pont Bandikával is beszéltem, sokkal jobban tetszett, amikor úgy volt, hogy ilyen Clay kinyerő lelő helyeket kellett keresni, nem csak össze kellett túrni az egész mapot. De felállítottam magamnak egy ilyen prioritási sorrendet, 0-4-55 van, ugye eléggé sietnünk kellene. Először elmegyünk, szerünk egy kis Clay-t, megpróbálunk csinálni egy forge-ot, és megpróbálunk csinálni vasat. Meg még egy-két dolgot így a fejembe, tudom, hogy mit szeretnék megoldani. Úgyhogy akkor veretjük neki, mint a veres egyházi. Szükségem lenne nekem egy alsóra. Szerszámok. Jú, igen, és mindenképpen szeretnék ma addig eljutni, hogy fém szerszámokra lecserélni a cuccaimat. Mert szerintem jóval hatékonyabb lennék. Várj, egy Iron Fire, ilyen X, az a baj, így nem írja, hogy mennyire erős, mert ugye ilyenkor már írja, hogy mekkora damage-t okoz, block damage-t. Na mindegy, először is ásó. Hol van az ásó? Dick, hol van az ásó? Igen, iron, stone. Ja, nincsen füvem, várjatok, hogy szedünk füvet gyorsan. Füvet azt kell szedni. 3 darab fű, megcsináljuk az ásót, és megyünk clay gyűjteni, meg kell csinálnunk a forge-ot. Ugye... Mindjárt mondom közben. Pörgök, mint a trágyaszóró, tudjátok, ismertek. Elmegyünk clay-t szedni, arra gondoltam, hogy akkor a clay lelőhelyem az valahol kicsit távolabb legyen, nem itt akarom szétásni az egészet, nem segítünk a zombiknak, meg nektek se, hogy én itt ássak ki. Hanem elmegyünk mondjuk ott egy autó, aztán akkor ott ki. Itt létrehozok egy olyat, hogy mondjuk mi nevezzük, egy ilyen clay lelőhely. Kis fogjuk táblázni. Külszíni fejtés, baze. Na, veretjük neki. Legalább egy olyan 200 darab clay-t csapjunk ki. Látjátok, hogy jön 14-18. Gyanús volt, hogy honnan jön, és utána néztem, meg belenéztem a saját videóm, és láttam, hogy amikor ások, akkor gyakorlatilag jön a clay. Úgyhogy most már nincs olyan, hogy ilyen clay lelőhely. Nekem az jobban tetszett. Na, akkor ma mindenképpen kell csinálnunk forge-ot, ma mindenképpen kell csinálnunk fémszerszámokat. Viszont... Jó, 40-50. Azt hiszem 60 valamennyi kell egyébként ám a forge-hoz. Többi dolgom megvan, valami azt írja, hogy olyan hang van, olyan zene van, mintha támadnának, lehet, amíg izé töltődik a staminám, addig így belenézünk, a rossz se vegye meg ezt az egy darab csontot, retti vadulok meg, a Keeper retti megvadul-e, bódé. Egyébként ha túl vagyok tárhelve, akkor ásás közben is jobban fogy a staminám, azt nem tudom, de majd kiderül, mert majd tudom, hogy most túl vagyok terhelve, és biztos utáljátok. Mindig utáljátok, hogy túl vagyok terhelve. Megírtátok is néhányan, hogy rakjak már a izére arra, hogy több cuccot tudjak vinni. Nem akarok olyat csinálni, mert lehet olyan modifikációkat berakni a ruhába, hogy zsebek. Zsebek kellenek, és akkor több cuccot tudsz vinni. Előleg mindenféle ruhába be tudsz olyat rakni. Mennyi clay-en van? 101 darab clay. Jó, még gyűjtögessünk egy kicsit, jó? Jó. És akkor a forge elkészítése lesz, várjátok, forge, mi kell hozzá? Kell nekem stone, az megvan, clay, ilyenem van, duct tape-em van, megvan igazából már minden. De még clay az kell, mert ugye építkezni akarunk, bár nem az az első prioritás most. Viszont 5 óra 29 van és 6 órakor nyit a bolt, én a boltba el akarok menni mindenképpen, mert körül kellene nézni. Mondtátok, hogy ott vannak speckó jó dolgok. Mármint olyan jó dolgok, hogy van valami szép ikon, és ha arra rámegyek, akkor ilyen speckó dolgok is árul a csávó, és az attól függ, hogy mennyire jó, olyan, mármint attól függ, hogy mennyire jó dolgokat árul, hogy nekem milyen az ilyen kereskedelmi képességem, skillem. Szóval, ez engem nagyon érdekel. Egyébként azért ások ilyen rohadt lassan, mert ugye fogy a stabilám. Viszont azt is írtátok, hogy például lassabban fog, hogy jobban fárasztanak a fémszerszámok, úgyhogy ahhoz majd kellene kávét készítenem, vagy bármit is ennem, innom, az a lényeg, hogy
ne fogjon gyorsan. De majd meglátjuk, biztos hatékonyabb azért annál, mint a... Minda. Oké. Mennyi van? 40 van. Jó. Várja. Ugye skillpontot megtartjuk, egy darab skillpont kell, és akkor tudok csinálni betonkeverőt, és tudok csinálni workbench-et, ilyen asztalt. Nem is tudom, hogy nevezik, jó, annak azt hiszem, hogy workbench, vagy nem is tudom, hogy nevezik. Ilyen crafting table, tudjátok, mint a Minecraft-ban él. Hol vannak a zombik egyébként? Nem zombi, nem látok. Most ez hol van? Nincs kikapcsolva, esküszöm, hallod? Meg közben beszélgetni fogunk arról, hogy hogyan érdemes betámadni a bázisomat. Adok tippeket, trükköket, én nagyon sokat gondolkozok, hogy hogyan védekezzek, és ebből adódik ugye, hogy kitalálok olyan dolgokat, tudom, hogy most lassan meg, hogy hogyan lehetne betámadni. Ugye én egyébként olyan helyről támadnék, ahol nem rá, látok én majd rá. Például itt van egy ilyen kis dombos rész, és ugye innen fák azok már elképzelhető, hogy nem lesznek itt, azért akkor a segítséget nem adok, hogy itt majd. Elég közel van már a bázisom, mind van valahol, ugye? De, hogyha én a helyetekben lennék, akkor azt tenném, hogy építenék magamnak egy ilyen melvédet, egy ilyen falat, ami meg ugye lehetne rakni a hálózsákot, onnan lehetne támadni, meg ugye lehetne lövöldözni. Nem jövök ki, akkor elég nehezen fogom tudni szétbontani, azért robbanóanyagaim nincsenek, elég nehezen tudnám szétbontani az ilyen kis előre tölt helyészségeteket, ahonnan ugye tudtak támadni. Ja, meg onnan ugye le is tudsz ásni, nem látom, hogy mit csinálsz, elég közel tudtok jutni, vágjátok. Ugye semmilyen körülmények között nem fogom figyelni így a mapon, megpróbálom, meg ugye azt hiszem nem is látom a másik játékosokat, hogyha nem vagyok ilyen csapatba szerveződve. Na várjatok, akkor még kell nekem, ugye ilyen kell, viszont ilyet kellene csinálnom, azt hiszem azt meg izéből tudok csinálni, rongy kell hozzá, meg glue, és akkor tudok csinálni ilyen duct tape-et. Azt szeretnék, várjál. Nem, azt szerintem sima rongyból kell, ugye? Meg glue-ból. Várj, hol van? Receptek, igen, és akkor még ebből csinálj, mennyit tudok csinálni? Most hülye voltál? Tudok egy négyet csináljunk, és akkor meg tudok csinálni a forge-ot, viszont a forge-nak álljál meg. Kellene egy jó helyet csinálnom, mert akkor már ne ide középre kerüljön, hanem ugye arra fogást sorni még az alagút. Itt kilakítok egy ilyen részt, ahova berakom a forge-ot, és akkor ugye az már így mondhatni, hogy olyan helyen lesz. Nem tudom, fel tudok-e venni dolgokat úgy, hogy később lerakok. Régebben volt az, ha szétvertem, akkor a forge-ot így fel lehetett venni, most már szerintem nem lehet, hanem alkotóelemekre bomlik, azt meg elég drága, aztán nem kellene szétveregetnem. Azért olyan helyre rakom, de nem tudom, csavarkulcsa nem tudok szétszedni, úgyhogy nekem az így megmaradjon, érted, mire gondolok szerintem. Úgyhogy ezért mondtam, hogy a tippeket osszátok gyerekek, hogy tudtok valamit, mert a keeper azért annyira nem jó. Egyébként csatból tudok azt hiszem glue csinálni, ragasztott, de az kell főzőedény, ami nincs. A főzőedényhez meg azt hiszem kell anvil, vagy valami, nem csak úgy tudok craftolni. Na igen, itt csinálok egy olyan helyet, ahol helye lesz. Na igen, ahol dosztam, hogy rohadjál meg. Az a baj, hogy... Itt mutatja, hogy ez rosszabb, ugye? Hát akkor ezt szétkapom, gyerekek. Scrappeljük le az olyan, ez ugyanolyan, ilyenem van, úgyhogy ezt is leszkrepelem. Ami nem kell, azt leszkrepelem. A sisak vagy kalap marad, ugye az, ha nagyon meleg van, akkor ezt felveszem, akkor az nekem jó. Meg ne legyek túl terhelve, mindjárt kipakolok. Bannika mondta a vassövet, ne hord már magad, de arra javítsd meg a fegyvereidet, mindig aztán ott adjon meg a vassövet. Ja, ezt még kiütjük. Akkor ide rakom a forge-ot. Elvileg le tudom craftolni már, és akkor tudok csinálni ugye vasat. Nem tudom, nem-e kell hozzá valami öntő forma, bármi, nem tudom, hogy mi kell hozzá, majd mindjárt kiderül. Mi ugye azért is nem tudom pontosan, hogy hogy vannak ezek a receptek, meg metódusok, mert... Várjál. Mert mindig változik. Valamikor mondjuk egy forcsóhoz csak kellett egy cső, meg kő. És akkor tök hamar le tudtok craftolni. Most már ugye nem így működik. Ja, itt ezt még ki akarom így, hogy oda rakom a forge-ot ahhoz a falhoz, és akkor oda tudok pakolni már, és akkor az már elég széles lesz, egy ilyen bázisszerűnek. Csak mindig várnom kell, hogy ugye töltődjön a staminám. Na, mit ütöttem most azok? Mert hogyha szét tudnám szedni a forge-ot, akkor nem lenne gond, akkor leraknám ide. Ezért csak félek, hogy nem fogom tudni. Ja, már. Itt ezt. Elég furcsa, hogy ilyen mi rombuszokból épül fel ugye az egész, és ezért nehéz behatárolni, hogy most mit is akarunk egyáltalán kiütni. Egyébként van nekem egy csomó jó piám,
Majd átnézzük őket. Ja, repairolni kell, jó van. De abban is pihenünk. Meg ilyen gyógyszerek, meg minden szar nálam van, amikor itt tevékenykedek, úgyis le tudok jönni, hogyha van valami baj, ugye? Na, valahogy így gondoltam, és akkor oda lesz a forge. Meg tudom már csinálni a forge-ot. Ó! Mi a szar kell a forge-hoz még? Iron pipe. Na, abban van annyi, mint az istennyire, gyerekek. Na. Na is tudom craftolni. 29 másodperc közben, akkor rakjunk rendet. Elnézést, hogy mi a szar? Kehegek mind a szalhat. Figyelj, én most így biciklivel nem fogok itt közlekedni szerintem, mert itt közelben járkálok. Ezt nem kell magammal vinni. Viszont a vasat azt hol van? Vasat, mert úgyis kell. Iron, forgot iron, jó van. Ezt nem kell. Szén. A szén berakom majd fűtőanyagnak. Az úgy. Nem tíze, nem kell. Viszek magammal ilyet, meg viszek izét, meg viszek sört. Azért, hogy gyorsabban tudjak dolgozni, ahogy van, mert tényleg most egy kicsit meg kellene nyomni. Ezt sem viszem magammal, tollat sem viszem magammal. Lőszerből, meg ugyanaz a fajtából elég nekem most egyelőre ennyi. Nem hiszem, hogy most annyira sokat fognak támadni. És akkor van 150 még. Erre van a duct tape, az maradjon, lehet, hogy kell valamihez. Na, megcsináltuk a forge-ot. Oké. És akkor lerakjuk. Ez mi? Ezt a izét, ezt leszkreppelem, nem kell nekem ez alap. Jó. Oké. Okay. És akkor úgy gondoltam, hogy... Várja, hol vagyunk? El akarunk majd ásni arra. És akkor ide. Ide gondoltam meg. Hogy? És... Na, izére vagyok kíváncsi. Na, forgit ironhoz mi kell? Clay kell és iron. És nem kell hozzá más? Semmi? Nem ír semmit. Várja, van clay-em, meg van iron-om. Miért nem csinálja? Üzelőanyag. Ez miért nem... És mi van? Dúljon tovább. Nincsen hozzá nekem... Enkezdi, nincsen hozzá nekem alapanyagom. Hülye vagy, baza? Hallod? Már túlnod. Ezt miért nem tudom lehet csinálni? Hallod, ez miért nem... Álljál le! Ezt miért nem tudom csinálni? Miért írja nulla clay, amikor van nekem 156, meg ironom is van, oké. Okay. És nem írja, hogy valami kell hozzá, mert elvileg ugye itt írja, hogyha valami különlegesebb dolgot akarok csinálni. De most ez mi a szóval? Gyerekek, hallod? Ez az iron, nem? Ó, oh, te fiú. Clay soil. Itt ebben nem lehet. Hallod? Mi a szóval? Nem írja, nem ír semmit, hogy én most bármit nem... Na, ó, te fiú. Ja, várj, ide kell berakni. Mi a be kellett rakni? Ocsi, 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 sajt. Oké, és akkor... Na, és szegeket is tudok? Itt van, hogy mit tudok. És a forgot iron még mindig, de hogy van. Ja, mert vizéli, olvassza be. Ja, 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 ez így volt régen is, igen. Jó, be kell olvasztani, ugye. Iron clay. Hú, el is felejtettem. Tök jó, és itt az outputja. És akkor tudok csinálni elvileg. Na, várjál. Már elvileg kettőt. Aha. Jó, és akkor tudok szerszámokat készíteni. Viszont szerintem clay-re még szükségem lesz. Ez most... Ez a... Ja, oké. Okay. Itt van 46 percig még olvadni fog. Ha figyelj, amire ezt beolvasztja, addig elmegyünk gyorsan, aztán vásárolunk egy kicsit. Tök jó. Oké, okay, ez megvan. Bocs. Szegeket is tudok majd csinálni. Jó. Jó lenne még egy skill pontot szereznem, akkor tudnék betonkeverőt is készíteni, meg ilyen csuda dolgokat. Na nézzünk körül. Ja, nálam maradt a pipe-ok, nem maradtak nálam. Akkor meg tudtam volna javítani, nincs nálam, na mindegy. Nem olyan rossz állapotban van, meg úgyis itt tevékenykedünk. Ezeket a fákat majd ki kell döncölnem, de most elmegyek egyet ide. A kereskedőzés most, megnézzük, hogy milyen árucikkei vannak, mert egyébként mi a szomjas vagyok, ne szórakozzál, bazzá. Egyelőre most vizet iszok csak. Egyébként túl sok víz van nálam. Csak vizet iszok, mert nem kell más. Majd hogyha nagyon többet kell futnom, vagy bármi, akkor... Ja igen, egy külső bejáratot akarok csinálni, de mindenki fémszer számokra át akarok állni, mert akkor már miért ne? Van egy csomó lóvém. 7800, abból már azért lehet vásárolni. Ezért érdemes volt a küldetéseket tolni. Várja, na, mi van neked el a dolg? És itt ezt mondtátok, hogy van nála Iron Pipe, mi ez, ilyen, mi ez, csákány.
És ez két, nem tudom, elixír. 60 ezer, ez valami nagyon jót tud, hallod? Mit tud? Reszethelheti az összes skill pontot. Azt a betyár, ilyen is van. Motor, bicikli, kaszni. Hogy itt vannak dolgok. Várja, nézzük át. Clothing nem érdekel. Ezek ilyen craft alapanyagok. Glue. Van izé ironja, 36 darab, vagy 36 csak darabja, hallod? Az baró, hallod? Ez baró. De várj, ezeket az iron cuccokat repajékittel kell csinálni, javítanom. Azt hogy tudok csinálni? Előleg tudok azt csinálni. Tudok is csinálni. Forgott iron kell hozzá, és egy duct tape. Úgyhogy duct tape-et jó lenne venni, mert glue nincsen, és glue-t még nem tudok csinálni, mert nincsen főzőedényem. Úgyhogy vagy glue-t, vagy pedig duct tape-et. Duct tape az 75, a glue az 14. Rongyom meg, van. Akkor ilyet veszünk. Oké, és akkor tudok csinálni majd ilyen repair kitted, vagy repair kitted, vagy hogy nevezik. Forget Iron nem lenne hülyeség megvenni, hallod? Az összeset meg tudnám venni 100 darabot. És akkor egy csomó mindent tudnék csinálni. Várjatok, hát ebből vegyünk egy párat. És akkor lesz még ebből is, tudod. Oké, megvettem, bocs gyerekek. És akkor tudok is csinálni ezért javítókészletet. Gyors átnézem még itt mi van, jó? Olaj. Ikrát. Itt van izé, zsebet tudok majd craftolni, ha kell. És azt adjuk egyelőre. Nem kell. Fegyverek, igazából ez baromira nem kell nekem. Mondani egy Chemical Station 15 000. Forge 3 000-be tudtam volna venni, te. De hát igazából meg tudtam csinálni, ugye? Hoppa, 4x4-es truck. Tudnék venni 90 000-be, hallod, egy truckot. Egy autót. 90 000-be kerülne, hát az millió év múlva se lesz annyi. Úgyhogy szerintem le is craftolom. Jó, gyerekek, húzzunk a francba. Iron, ez 2000 valamennyiért nem lenne nagyon megéri. Ez mi? Modifikáció. Jó. Megvettem? Vett Ironom. Glue-ból kellene csinálnom ilyet. Csak a klotot kiraktam. Jó, megyünk haza innen, akkor már nem kell semmi. Közben megsütjük a izet, mi is a vasunkat. Csinálunk fémszerszámokat. És akkor nekiállunk. Kellene alapanyag clay, ugye a fémmásóval gyorsabban fogok dolgozni, viszont ki is furhatnám a külső kiáratomat. A hátsó kiáratomat ugye azért, mert a jön a zombi horda, akkor nem jó, hogyha itt fogok kijönni, meg nem is fogok tudni kijönni itt, hanem az lenne jó, hogy itt a zombi horda, én meg kijövök itt. Mi ez? Megint olyan hang van, hogy támadnak. De hol van az a zombi? Egy külös zombi nem látok, hallod? De ez mi ez? Már megint izé lesz, eső, szó, szél, minden. Ilyenkor mindig parázok, hogy nem futnak a zombik, de lehet, hogy igen. Jó, húzzunk a francba, hallod? Ez az nagyon para. Jó, mindent fölveszünk, gyerekek. Ez nagyon para ez az eső, ó, meg minden. Tehát jó. De egyébként túl sokat esik a sivatagba az eső. Nem, az kicsit erős. Na nézzük. Kellene nekem rongy. Hol a rongyom? Van forrad. Tudok csinálni egy csomó duct tape-et. Itt meg. Tudok csinálni már egy csomó izét. Csomó iron-t, oda nézze. És akkor meg tudom csinálni, ugye? Majd csinálom csomó tépet. Oké, és akkor tudok csinálni, szerintem ma meg is tudok csinálni az izét. Oda néz. Hammer, balta, mindenből tudok csinálni ilyet. És akkor kidobhatom a francba. Meg ráadásul ugye várja először a repair kit kellene, ugye? Meg tudom csinálni, ebből tudok csinálni, mondjuk csináljunk egy 10-et, jó? És akkor ugye tudom ezzel javítani őket mindig. Gondolom nagyobb a durabilitéje és jobban fogja bírni. Ó, de nézzél, hallod, készül a dolog. Baró jó, jók vagyunk, nem? Jó, ezt le is scrapelem ezeket, mert erre nem lesz szükségem, ezt is leszkrepelem. Ezt is leszkrepelem. Már kezdem így átlátni a dolgokat, ilyenkor tök jó, amikor már gyorsabban tudsz dolgozni. Na, szerszámok, azt mondja, hogy a bucketet is tudnék csinálni, tök jó. És ezt miért nem engedi? Ezt miért nem engedi? De előbb engedte, mi hiányzik? És ez hülye? Miért nem engedi? Mi a gond? De előbb engedte. Jó, azért, mert fullon van a izé. Listán. Jó, nem baj. Mit csináljunk addig?
körül kellene nézni. Hát, hogy azt kellene, hogy kicsit összepakolni. Mire nincs szükségünk, pakoljuk már ki. Jó, ezt mivel kraftolgatok, nincs több bloom, úgyhogy nem fogok ilyet kraftolni többet. Ki kéne vágnom fönn a fákat? Addig valamit haladjunk, nem? De mondjuk pont most törtem össze a... ez már kraftol lehetett. Gyorsan, 30 másodperc. Ez egy, és akkor tudom kraftolni a különböző dolgokat. Csákány, balta, ásó. Ez a három kell nekem, legelső körbe. Ezzel mit lehet csinálni, mit ír? Mert az, hogy szét tudom szedni a dolgokat. Ilyenem egyébként van. Egyébként a katonai bázishoz, ha visszamennének azok, akik megtámadnak majd, tudjátok a silóhoz, akkor ott már tudnának nekem meglepetéseket okozni, mert onnan el tudjátok hozni az utcaimat. Na, figyeljetek el. És akkor... mi a szar már megint, miért nem? De miért ne? Hát hülye vagy? Mi nincs? Mi nincs? Az ennyi a... 30 darab iron kell hozzá? Ez viccős? Hallod, 30 iron kell egy ilyen kutyaszarhoz. Akkor az nem kevés. Jó, csináljunk csákányt aztán. Vagy csináljunk időjét. Baltát, ezt ki is tudjuk. A 3 percig csináljam, mész a francba, te fiú! Figyelj, mennyit tudok kisütni ebből? Mennyi lesz? Elfogyott az összes vasam. Jó, mert több száz darab van belőle. 17. Jó, hát akkor ezt meg kell várni, míg megcsinálja. 3 perc, hát franc gondolta. Jó lenne zombit varászni, jó lenne XP-t szerezni. Nem menjünk egy küldetést, ledaráljuk gyorsan? Elég jó, ki vagyunk pakolva. Még egy kicsit kipakolok, azt lehet, hogy egy küldetést gyorsan ledarálok. Ezt akkor... mi a hang? Ezt akkor lesz opció arra, hogy... ez maradjon. Jó, nincs más, amit ki tudok rakni igazából. Nyilat kell majd készítenem sokat. Ezt elfelejtem, pedig azt szeretem. Na, menjünk a fenébe. Az a bicikli. A bicikli. A bicikli ide jöjjön. Jó. Elmegyünk, csinálunk egy küldetést, amit kraftolunk, jó? 2 perc várja, nincs annyi nálam. Nem kraftolt le annyit. Egyébként megvehetném az összes iron tetőre. Fogom iron. 9. Mennyi van nálam? 26. 30-ból jönnek ki ezek a különböző. Ja, ez 24 kell. Jó, akkor ezt is berakjuk, várjál. Nem ezt, inkább a... Ikax, ez hol van? Ahhoz megint izéke 30. Akkor 4-et várjunk már meg. És akkor be tudom rakni, hogy ezt is kraftolja. És akkor van 5 percünk egy küldetést ledarálni. Várjál, kéne kaja. Sőt, úgy kéne csinálni. Mondtátok többen, hogy egyek, ijak meg minden, azt akkor nem kell utána. Állandóan cipelnem. Sőt, ezt az örvidet is ide berakom. Bemaradhat ugye a forge-ba, akkor minek free france-nak cipeljem. Ez 17. Oké. Okay. Jó van, gyerekek. Veressük, jó? Nem sok lőszerem van, de szerintem bőven elég lesz. Ringa. Mennyi az? Ha nyomjuk egy... ja, kell nyomnom egy gombot, aztán akkor már vasdal irányítom, tök jó. Jó van, kajaszint, fasza, bicikli, olyan ott a bicikli. Mondtátok C-vel, föl tudom kapni egy kerékre, vagy valami ilyesmi, mondtad? Lehet ugratni vele, ja, kikapja egy kerékre. Na, shift, sprinteljünk. Verjük neki. Gyors egy küldetést meg tudunk csinálni, hogy lekraftoljuk. Most addig úgysem tudok semmi más. Jó, a motort nem állítom le. Nézzük a küldéket, hogy... na, ugye pénzt adnak, meg XP-t. Take your time! Funny job. A speciál jobba leküldöm máshol, az a baj. Trade routers. Másik traderhez elvezetne. Megcsináljam. Az Ani Job az mi? Ez itt ír kettesek, úgyhogy ez jó, mert többet fognak adni. Night only, vannak olyanok, hogy night only-sok. És előző tírből is lehetne. Nem baj, csináljunk olyat, ami közel van. Ezt.
Can you help me with my It's rare to find. Megint izé, szupítja. Tök jó, hogy van időjárás. Régebben nem volt időjárás effekt változási. Na gyerünk. Gyerünk gyerekek, csak figyelni kellene, mert ugye itt van valahol a... árok, nem ám beleugratok. Egyébként egy minimapnak örülnék ebben a játékban. Minimap nincs, az engem egy kicsit zavar. Ja, itt az árok, vigyázzál, bazze. Itt meg fognak szivatni, nem szabadna lát. Jaj, itt van a időnk. A brengával megyünk-e, moré? Várj, itt a... itt. Itt van a idő, az a kanyon. Egy rohadt élet? Ah, jó, haj, várj, már lehetne ezt megkerülni jobban. Ezzel itt meg lehet arra. Ja, itt a vége? Talán megszivatom magam, ez a biciklidéssel le fogok esni, figyeld meg. Szart, itt végig ilyen kanyonban, de miért? Ide utálom te. Az igen. Mikor van vége ennek a fos kanyonnal? Ja, ott! És hova kell menni? Jó, erre érdemesebb volt megkerülni, az biztos. El kell menni az útig, aztán az úton megyünk végig akkor. Ha alud a kanyomba, benne essél, öcsém. Döntöd a bingát, mint az állat, megy, megy a deeper. Jó, és akkor innen ma. Egyébként, ja, itt átmegyünk. Ó, de jó, végre, végre nappal van. Nem valami nagy, el lehet itt mitikot? Nem, bazzeg. Lepottant rólunk. Na, elmegyünk erre. Itt a másik útra rá kéne csapatni. Valami... Nikos! Rám jött a madáré! Az anyád úristen, itt hallod? Rám ugrott. Hol a csontkésem? Miért pakolom már mindig? Rám jött a madár, hallod? Kergetett! Bazzá, ezzel szórakozzatok testvéreim az úrba. Itt van a bánya, itt is hagytam cuccokat, de szerintem nem annyira számottevő. Azért nem megyek el értük, mert amíg elmegyek, addig izé, addig csinálok mást. Nem vagyok oda érte, az mi? Ott a távolban, ott már voltunk, nem az a benzinkút. De mi az valami? Katonai bázis? Nem hiszed el, mert a katonai bázis már megint a keeper rá van kattalva. Lehet, hogy visszafele beugrok, nem bírom ki. Na, megint jön a izé, kánya-e. Figyelj! Bazzai, ezek miért támadnak így? De nem szoktak ezek ilyen agresszívok lenni. Eskü, nem szoktak ezek ilyen marha agresszívok lenni. Itt van elásva. A döglött kutya. Ugye? Megint az a kiásásos dolog. Vagy a francesebb. Ja, jön rá a csávó. Ezt pont jókor betárasztam. De tényleg hol van ez a zombi? Egy büdös zombit nem látok azóta. Mégis kell csinálnom egy idő külvásod, tesó. Mekkora hülyeség. Ezt meg pont nem csináltam, ugye? De viszont, onnan nézzé, míg vannak a keepernek. Kicsit át kell variálni. Oda nézzé. Fémszer számok, tök jó. És van is, tudjuk is javítani, ilyen repair kit van. Repair kit, vagy mi a tököm. A kit ez nem ide volt? Ja, minden. Bizocske maradj itt. Ezt ásuk, mint az őrültek. Egy küldítést. Igen, kiásom. Középen ások, figyeld meg, hogy megint az lesz, hogy sose találom meg. De jó, mert jön a Clay. Ha-ha-ha. Már megérte. Ne így megyünk el. Lehet, hogy iszok valami. Ígyunk valami. Ilyen izé? Ígyunk kávét, az biztos bever. Kihajtja a szívemet. Egy energi... Régen volt energy drink, emlékeztek? Most már nincs. Rengeteget változik a játék. Pont ezt mondtam Zolinak. Aki megvette PS-re a játékot. De az a durva, hogy megvette PS-re és ott meg izé van. Ilyen tök régi verzió. 16-os talán. Látni rajta, hogy tök más. Odani ott a zombi, végre megjött Odani. Ott maszkerál. De ugye ez megint a katonai bázis, de még nincsen újra lootolva. Nem is tudom, 30 napra van állítva, azt mondom, hogy default út. Egyébként valaki írta, hogy az lesz izgalmas, hogy a 70. napon egyszerre jönnek a zombik meg az emberek.
Az nem lesz egy kicsit durva? De, az egy kicsit baromi durva lesz egyébként. Később egyébként gondoltam arra is... Most már mutatja, várja, valami izé van, nyukorognak. Figyelj, de... arra is gondoltam, hogy... Jöhetnek úgyis majd emberek, de nagyon nehéz lesz a horda, hogy segíteni. Sokadiknál, tudod? Te hallod? Elfelejtettem, hogy ott mázni volt a kim, azt a betyár, mi a fasz? Ja, nem akartam csúnyán beszélni, bocsi. Mi a fasz? Hallod? Nem annyira megy a lövés. Valami belegyűjtő. A fiú! Kemények a helyet dolgozik. Állatok mindig megnyúzom, mert kell a busi. Jön egy csaj, meg jön egy molnák összfiát. Egymásra találnak mindjárt. Mindjárt kívülök. Jó van, figyelj, jön a XP, ez kell neki. Molnár kiki, az bírja, 750. Több XP-t is adott. Egyébként nagyon brutál izek lesznek majd később. Most mi van, elment a küldetésünk? Nem a... Elment a küldetés, mert izé elcsesztem. Te, nem, ma délbe kell izé eldropnak is lenni. Te hallod el, azt. Ne szórakozz, elcsesztem a küldetést. El. Elmentem távol. Nem majd gyűjtjük plét, itt kiásom ilyen mélyen, nem az, most elcsesztem a küldetést, hallod? Ott a fiú? Vagy mi van? Nincs küldetésem, ugye itt kéne lennie, nem? Ez, el is van cseszben. Failed. Ott a fiú? És ezt újra fel tudom menni, lehet, nem? Nem vagyok boldog gyerekek. Ki jó, meg oda nézve, nekem gyűjt. Ó, te fiú! Nem tudtam ezt, bocs. Nem szabad ott hagyni, ugye? Ott kell maradni, benn kell maradni a körben, de akkor folytathatna, vagy újra felvehetnénk, vagy valami, nem? Az egyébként az valami más. Oda nézve. Az, nézd oda, itt voltunk ezelőtt, ugye? Az valami más, mindjárt megnézzük, mi ez. Ez valami nagyobb bázisnak tűnik, azt ki kéne pucolni, nem? Lehet, hogy jó útot szereznék, de viszont arra marhára figyeljünk, hogy 12.00-kor elvileg eldrop van. Ne csesszük el. Hú, ez az izé, nem? Ez a fegyvergyár. Az hát itt biztos epic jó cuccok vannak, te fiú. Vajon letámasztom ide a biciklit, az szép verek mindent is. 16 lőszer, nem jó. Pisztolyozni kell sokat, és nincs nálam cső, fogadjunk. Ahó, te hülye. Jó van, ezt elcsesztem. Bandi! Mondtam, hogy köll a cső. Jó, itt meg lesz egy szintük, úgyhogy... Meg baromi pontosan kéne lőni. Jó pontos voltam. Marra ügyes voltam. Na gyerünk! Nem hagytam nálam az egyik lockpicket? De mondjuk nincs rá pakolva, szerintem nem sokkal megy vele. Ez itt ilyen acél, ez nem fogok bejutni, ott is. Az egy vasrács, ezeket nem érdemes itt csapkodni, mert sose jutsz be. Azt hiszem, ez is elég erős. Márjára mondjuk, most van ilyen idő, nagyon jó. Ezer. Megnézem, nincs valami jobb bejárat. Nem szavazom. De örülök.
Nem bírom ki, hogy ide ne jöjjek be. Ó, jó. Subákba megyünk egy kicsit, subákba. Ahogy arra van az ajtője. Egy szép van, az biztos nincs itt verelő. Próbáljuk meg. Szerintem jó lesz ez. Jó az zárva. Fegyvergyár, gyerekek. Könyv, legjobb dolog játékban. Ez mi ez? Izé. Tudod, meg tudtuk volna tanulni. Meg lehet elvileg úgy is tanulni, hogyha nem hallok ott, hanem így könyvbe ezeket a dolgokat, ugye? Tök jó WC. Gyors, megpróbáljuk gyors lenni. 12:00, akkor kint kéne lennünk. Én túl vagyok terhelve. Spot, Norvég botta, ezt mindig nézd meg, mert az hálsajvíz legjobb pia. Oké. Nincsen semmi a polcon. Oda nézd, izé, lőtér. Megpróbálok gyors lenni, oké, gyerekek, bocsi. Nem, itt nincs senki. Hoppá! Föket, éjjel. Föket, gyerekek. Gyorsan. Pia. Mi az bögre, hallod? Ezt nem is láttam, még mire jó. A lapos üveg, figyeld. Ilyeneket nem is láttam, mik ezek? Ilyeneket. Itt aztán van egyébként minden, mint a bucsúban. Oda né. Armoros. Ó, hatos armorok, hallod? Noise, a noise-ot csökkenti, meg a staminát. Ugye ez a baj, hogy a staminát viszont kevésbé, mondjuk ez nem rossz. Hatos heavy armor, gondolom nem szar. Na, ték. Ez mi? Arm, leg armor. Ték. Ja. Akkor ezt izé, fel is veszem őket. Ezt az ötöst. Ezen nincs benne semmi modifikáció? Mert azt meg kell nézni, mielőtt leszkepelve bajok lesznek. És az hogy néz ki? Nem tudom magam megnézni? Majd, de meg tudom. Igen. Oda nézz, öcsém. Tök jó. Na. Ó, még itt is van. Hatos. Ilyen armor. Ez is jobb. Ugye itt írja pluszokat. Ték. De viszont... well, viszont ebben van egy modifikáció, amit ki kéne vennem. Azt hiszem, egy zsebem van. És akkor azt rárakom másra. Oké. Okay. Ezt leszkrepeljük. És ezt meg... Hogy kell? Modi. És akkor ezt behúzom. És 4 slotos modifikációja van. Zsebeket kéne csinálnom. Azt hiszem, azt tudok varni. Oda nem mennyi armor vagy fegyver, bazzik. Ez is egy izé... 19, ez mi? Ezek mind modok. Módosítani lehet fegyókat. Ha, még itt is lőszer. Te Jézusom, az nagyon durva. Jó hely. De most meg már úgy túl vagyok erre, hogy ez borzalom. Ez egy Iron Spear. Most föl sem tudom menni, várják. Olyat ki kéne dobnom, hogy... Na, ugyanazt felvettem ki. Jó, hát ez... Ah, mi a szar dobja ki, ezt utálom. Homok. Nem kell. Hallod? Már most tele vagyunk. Szerintem most itt abba is kell vegye ezt a lootolást, mert ennek semmi értelme nem lesz így. Hova tűnt a pisztolyom? He? Hova tűnt a pisztolyom? Itt volt egy pisztoly. Ah, az igen. Hol a pisztolyom? De most hol a pisztolyom? Az szent. Hol a pisztolyom?
Most ti látjátok a pisztolyomat? Kidobtam, vagy mi? A... mi? Összetörtem, vagy be... Ne őrítsél meg, hol a pisztolyom? Hova tűnt a pisztolyom? Én nem tudom visszanézni, ti látjátok biztos, de én nem tudom. Nincs meg a pisztolyom. Most be nem törik. Hallod, a pisztolyomat elvesztettem. Nincs. Mi van? Én vagyok a Illy. Ezzel mit lehet csinálni? Mi az, hogy víz? Ez valami water. Semmi extra. Jó, úgy gondoljuk. Megisszük. Sima víz volt. Ezt a volt értelme megint. És ez? XP-t ad 4 percig többet. Tök jó. Mondjuk akkor írtani jó lenne. De hogy a... hol a... nyomorult pisztolyom, hova tűnt el? Be kéne innom. Aztán XP-t kapok többet. Mondjuk hord akkor lenne jó, nem? Megiszom. Adok meg XP-t. Adja az XP-t. Talán itt lesznek zombik. Valamit kéne egy nagyot lőni, nem talán jönnek. Gyertek, buzik! Gyertek! Azért lőtt, hátra meghallják. Hogy a pisztolyom hova került, azt ne kérdezz, bazzak. Én valamit nagyon elcsöztem, ugye? Gondolom. Elvesztettem a pisztolyom. Oké. Okay. Azért rendesen beakad, mi van itt? Jézus! Úristen! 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 Ez ezért akadt! Az rendesen akadt, mi jó vannak! Jézus Mária! Azt hittem könnyű lesz. Ezt le fogják dönteni, meghalok. Úristen! Úristen! Jézus Mária! Egy lőszer! Meg fogunk dögleni, gyerekek! Te baromi kurva élet! Szaros sörétesse, nem tudok mit csinálni. Akar mind a disznó. Jézus Mária! Te fiú! Nem holnak ám meg! Ó, te fiú, mi a szar! Bazza, itt vannak! Tudjad, menjen? Ötvenem, Úristen! Azt hittem, robban az a hordó. Tudom, hogy akar gyerekek, de... jó, van, leesnek. Nincs annyi lőszerem, mint amely... Ahogy ne! Jaj ne, az illető! Az ő!
Az a rendőrt ki kell nyitnom. Az mennyien vannak százalval? Ott a fiú. Jaj, ne, felrobbant a zombi itt. A rendőr. Leszakadok. Üti. Leszakadok. Jézus, gyereke. Sörétes messzire nem jó. Nincs, a pisztolyom elvesztettem. Gyere, bazze. Fölé. Ne üsd! Anyád. Ne üsd! Menj onnan! Level up! Te bazze! Ennyi zombit nem láttam egyszerre ebben a játékban, ezt találtam, hogy... Jé, mi a szar? Le fogok szakadni, nekem vége van, tudjátok. Azt kell nézni, hova tudok még fölmenni, nincs torony más. Jézus Mária, mi van itt gyerekek? Gyerekek, nem bírom én ezt ki. Ez rott! Egy lövetű szar! Miért mindig akkor mozogsz el? Jaj, ne! Ugram, bazzik! Édes Istenem, ez nagyon brutál volt! Még az is. Előttem a kezét, azt ballak tovább. Hova tűnt a pisztolyom? Eszem az meg, és még mindig él ám. Oda nél sávú, e. Fut, azt ki kéne kapnom onnan. Az a baj, ez szét nem elrész. Nem elte, panzer, nem el. Itt üti alattam, ez leszakad a francba, megbegyülök. Ah, mellé! Könyölj már meg, te meg! Nagy döge alatt! Jézus, hallod? Na, ezt azért írjátok meg, hogy ez komoly volt, ez van ilyen. És én még azt hittem, hogy ez kezd könnyű lenni ez a játék. Figyelj, térdelve, azért, mert ma szétlőttem. És pont akkor megy el. És még vannak egy csomóan, mindenhol látom a mozgást. Hiszem, azért. Jézusokig. 31 volt, vagy 50 lőszerem. Eszem bazza. Te Máriám, hallod? Brutál. De elövök, föl se veszi bazza. Ti. Le fog szakadni ez a szart. Fölrobbant alattam a zombi, azért szabad le ugye egyre. Akarod. Túlélte, csak leesett.
Meg jó, hogy hoztam sörétes gyerekek. A pisztolyt nem tudom hol tettem, de most már kezdem beszarni. Jó. Az airdropot azt elhasztottuk, vagy az biztos. De még mindig vannak ám. Egy lőszerevel betávolítani célpontokra esetleg, de nem nagyon van távoli célpont. Azt gondoltam, hogy az felrobban az a hordó. Látom, nem. Jó, úgy látom, nyugi van, bazen. Vagy úgy hallom. Lemeljek? Valami nyerítenek a köcsögök. Az a baj, meghallják. Szórakozz édesanyád, de az zavar. Azt a rohadt miért vagy. Hallod? Összeszartam magam háromszor. És ezt túléltem, gyerekek, én mindent túlélek, komolyan mondom, haza akarok menni most. És nagyon azt érzem, hogy én be akarok menni a bázisomban. Ez brutál volt. Ez epic brutál volt. Én ezt olyan foghatom, hogy épp észre hallod. Mi volt ez? Jó, ezt leszkrepelem, majd csinálok egyet. Most hadd ne mondjam. Uff, te édes Isten. Ezt kidobom. Jó vagyunk. Ugye még lootolni szeretnék, akkor már értelmes dolgokat. Hoppa! Ott volt a lőszer. Ez viszont nem kell. Ilyet nem használunk. Ezt ugye use-oljuk. Hozzáövet. Scrapeljük. Oké, itt körülnézek, mert itt láttam, voltak ilyen lootolható ilyen asztalok. Na, ez mi volt ezt, te hallod? Ez egy epikus brutál. Hallod, folytak mindenhonnan. Onnan jöjjenek, lövök egyet. Erre bazzra mi volt ez? Így volt a lőszerdik. És itt találd az árba persze. Ezt meg. Nagyon jól megúsztuk egyébként, marha jó. Most nem azért, de... Nagyon jó, ügyesek voltunk. Büszkék lehettek rá! Hoppa! Pipe pisztoly 6-os! Hallod? Azért a kipőnek van szerencséje, nem? Tesó. 6-os pipe pisztoly. Legjobb. Hallod, mekkora vázolja van ennek a milyenek? Azért ezt meg is érdemeltem. Azért ezt így túlélni... Hány zombi volt? 30... Nem... Oda nézzi, tudok izének a gépfegyvernek kiadnak a kraftolási metódusa. Lámpa. És figyelj, nem tökörészek, mert majd tudok csinálni, és tényleg az olyan dolgokat menjenek a francba. Meg van lőszerem, tudom, hogy lőszert nem, meg izét nem dobunk -e, de ebből meg izét lehet, ugye? Üzemanyag, jó, nekem üzemanyag marára nem kell. Kicsit körülnézek, viszont van izé, 6-os lő. Pisztolyom. Azért az egy jó dolog. Jó, gyorsan körülnézek gyerekek, akkor már jöttünk ide. Hát nem szállítottam, hogy ez lesz. De ez brutál volt. Ezt szerintem, most nem van, én nagyon élveztem. Tudom, hogy beakadt, de hát ennyi zombitól hallod. És baze... Büszke vagyok magamra, hogy így megláttam, hogy mit kell csinálni. Tényleg. Fölrohantunk oda, azt túléltük. Ez egy ilyen izé, egy ilyen kiképzőpálya, úgyhogy itt nincs semmi. Tudod, itt ilyen lövöldöznek. Hát csak ott voltak a lootok. Ennyi volt a loot szerintem. Esetleg fönt az emeleten. Hogy mentek fel ezek a balfasz? Na, az is kiképző. Ez is az mindig ilyen kiképzőtér. Ennek a tetején talán. Figyelj, megpróbálok feljutni. Túl vagyunk terve, meg minden szar van. Bocsi. Volt. Ah, megnéztem. Nézd, a terhelútókat lehet lootolni, nem? Hú, öcsém, ez volt a legizgalmasabb rész eddig. 6-os sisak, tesó. Csak ugye nekem a izém van. Tudod. A modifikáció. Anifa, bármire felrakható lámpa.
Tök jó. Bazzi, nem tudom hova vinni a dolgokat, öcsém. Murky motor minden. Ah! Hoppa, hoppa. Zombi hang. Hatos pisztolyt talált a keeper, legjobb fajta te. Azé. Ezeket az autókat ki kell utóri. Leszakad valami. Az autókat kilutoljuk. Hát ezt jól megúsztuk. Ezt ha már egyszer ugye szedtünk belőle fel. És itt ezekben szerintem nincs semmi. Úgy érzem. Megnézzük az emeletet. Itt legalább föl lehet menni az emeletet. Hú, izgulok még mindig. Nem is tudom. Egyébként ilyenkor azt sem tudom, hogy hogy videózok már. Mint hogy én beszélek-e, ordítok-e, félek-e, rettegek-e. Mi a szar? Az, hogy itt valamitől sebződtem. Ja, alatt úgy túl vagyok terhelve, hogy azt nem hiszed el. Hű, a lépcső lefelé azért tudunk futni. Jó, szerintem haza kéne mennem. A bringát kihagytam. Kimegyünk aztán. Aztán oda megyünk. Ott fönn az még gyanús nekem az a rész, de már hogy a francba mentek fel ezek a zombik. Meg amúgy is túl vagyok terhelve, nem tudok semmit elvinni. Majd nézzünk még erre. Ezekben a helyekben nincsen. Na, menjünk vissza ki a francba. Hát ez betegesen durva volt, gyerekek. Ez tényleg egy ilyen gyakorlótér. Itt mutatja a lámpa, ugye, hogy itt a main loot. Hát volt is, gyerekek. Jó összefosta magát a keeper, ugye? Rögtetek biztos. Ez most epikus volt. Én ezt nagyon éltem, ezt a fightot. Még vannak buzika. Megkaptuk a izé még egy skill pontot, ugye? Ja, rá kell menni majd a lockpickingre, aztán akkor ezeket ki tudjuk szépen lootolgatni ám. Itt, jó. Gondoltam, itt nem lesz sok minden. Azt nézem, hogy van meg ilyen-e. De nincs. Jó, itt mindjárt nyakon verünk valakiket. De... Egyszer haltuk meg a hülye kutyától, aján. Tök jól megy minden. És én valahogy, most tudom, hogy ez nagy kép, de tök büszke vagyok, hogy ezt is tök jól abszorbáltuk. Állat volt, izgi volt. Állat volt és izgi volt. Hallod, meglőtte minden. Hatos fegyó. Az lehet, hogy jobban is fél az, vagy valami? Lehet, hogy jobban szűkül, nem? Hát gondolom, nagyobb a sebez. De jó. Így jó. Jóra, jó lesz a sörétes szerintem. Puskel! Hát jó kemény mozzanat volt. Hát erre nem számítottam, de nagyon örülök, hogy bejöttem. Nagyon izgalmas volt. Nem is a loot miatt, de ez az izgalom, ez tök... ez adta. Jó, tudom egyébként a biciklibe tudnék pakolni, most nem pakolok, hanem inkább húzunk a francba. Még egy csomó dolgunk, ezt felveszem már ezt. Még úgy is volt. Megyünk gyerekek, megyünk. Megyünk haza. Ja. Találtam egy csomó modifikációt, ezeket át kellene mindent nézni, ugye nem azt kellene csinálnunk. Mert ugye nem nézem át őket, azt csak megyek, csomó már ilyen modom, meg minden. Hát de viszont a bázis kellene folytatnom ám. Mert az a baj, hogy ugye hiába csinálom, épít, vagy slutolok, de nem tudom egyáltalán hova rakni őket, az a durva. A zombik mennyi idő alatt jönnek újra egy ilyen helyre? Az is 30 nap, vagy ezek újra telepednek szerintem. Jaj. Hát ez nagyon jó volt. Nekem ez a fejlámpa nagyon tetszik, azt amiatt ugye nem fogom lecserélni valószínű, de ezeket lehet, hogy összegyűjtögetem. Utam menni sokkal érdemesebb, látjátok? Sokkal érdemesebb az utam menni. Erre eljövünk. Ja, a küldetést akartuk csinálni, ezt micsoda íze lett belőle, akció. Hegyek. Elvesztettük a pisztolyunkat, 4-eset kaptunk, egy 6-osat. Azért ez fasza volt. A fiú. A te, öcsém. Szerintem tényleg rá kéne menni egyébként a bázis fejlesztésre, mert
Nem is tudok elpakolni már semmit, annyi cuccom van. És ez tök idegesítő, ott vannak a fák. Kellene csinálnom majd egy ilyen tornyot, egy ilyen világító tornyot, aztán látnám, hogy hova kell venni mindig. Hú, de jó volt. Nagyon élveztem. Remélem ti is. Bocs értem, hogy úgy akadt minden isztó, de tudod. Mondd majd, vannak így grafikai bugok azért. Ugye az Alpha 20, ez még nem is a végleges. Oké, megnyugodhatunk. Na, itt van egy csomó minden. Iron Arrow. Crossbow Arrow-t például nem használok. Annyi mindenem van, öcsém. Ez viszont, várjál, mit ad ez a modifikáció? Damage, Store-ra. Store-ra ad damage bónusz. Tehát akkor erre... Modi. És ez mi? Ez mit ad? Ez mondjuk, mi a jobban? Too slower degradation. Lassabban degradation-ezik, látod? Tehát akkor rá tudom... Én csak egyet tudok rakni, akkor inkább ez legyen. Megjavítani meg tudom. Viszont akkor rárakhatnám a... Erre. Az alsóbra. Na! Vagy a boltára? Ne, az alsó... Az alsó... Hol van az alsóm? Nem volt alsóm. Vagy még nincs alsóm? Azt még nem csináltam. Mondjuk a boltára rárakjuk, jó? Modi. Volt. És hova tette? Így. És akkor ez lassabban fog ugye degradálódni, majd is tönkre menni, viszont ezen meg ugye van nekünk egy olyanunk, hogy követ gyorsabban tör. Hát, az meg nekünk marhára is kell. Oké. Okay. Hú, kicsit kifújjuk magunkat. Az a baj, meg mindig nem tudok elpakolni mindent, ez meg leégett már, mint a szar. Lehet nekünk 8 darab... Ja, mert nincsen benne. De viszont ugye benne van. Jó. Jó. Viszont az kevés nekem. 8 darab. Összesen 8 darabom van. Nem is lett elpakolva sehova. Várjátok, fucker, viszek fel, aztán kifákjálok. Ó, oh, te hallod, mi van itt? Itt. Próbálok összepakolni. Ami már ugye van, azt... Azt egy helyre rakja. Fú, gyerekek. Fú, gyerekek, van itt baj. Jó. Ajaj. Ezeket is ugye meg kéne nézni. Ja, ez izé alkatrész. Modifikáció nincs több. Ezt például rá tudnám rakni. De hát nem kell, mert van fejlámpám. Azért. Mi van még? Az alkatrész, hogy van a modifi... A modi az ilyen izé, ilyen fogaskerék. Ez például... Hát ez valami... Terít horizontálisan, vagy mi a szar csinál a fegyver tőle. Jó van, nem kell most. Fákját elrakta? Ja, mondom, kifákjálok akkor már. Szóval motort minek viszem magam a gyerekek? Cipelem azt a motort. Ja, fákjázzak már ki. Így belőle. Ja, hát ezt meg építeni kéne további. Ezt akkor jó lenne nekünk. Jó, egyelőre ide rakom azért, hogy lássak valamit, tudod. Éjszaka. Nem most éjszaka. Jó. Amit kellene, ennek ki kellene állni ugye. Csalkányolni, mint az állat. Egy lapát is kellene, a lapát... Ásó, jó, az még mondjuk az nem olyan veszélyes, kőásóhoz van. Oké, menjünk, csináljuk tovább. Meg kéne csinálni először ezt az egész belsejét, hogy ugye tudjak benne... Tudjam építeni tovább. Az lenne jó. Ki kéne vágnom a fákat? Annyi mindent. Ezt mondtam, hogy annyi mindent akarok, és szerintem már baromi hosszú ez a videó. De ez legérdekesebb. Ezeket a fákat gyorsan kicsapok, újraültetjük. Kellene csinálni egy direkt egy kertet valahova. Out of stamina, hallod? Hallod, nagyon izé, nagyon le vagyunk a katyásodnak. Meg a sok cucc gyerekek. Á, te fiú, minden van, bazd. Kellene csinálnunk majd egy kertet. Egyébként vehetnék izét, Iron-t azt akkor lenne, nem? Szerintem tök jó lenne. Azt a...
Szerintem gyorsabban viszi a staminát, viszont valami gyorsan kivágja. Yeah. Ez nagyon jó. Ugye majd ültetjük vissza. De lehet, hogy csinálok valami kert. Arra gondoltam, hogy ott a titkos kiáratnál kéne csinálnom mindent a kertet. De úgyis ott megyek ki, tudod, ott, és akkor oda, ott lenne egy ilyen. Ott van egy ilyen sík rész, ott be lakni. Üvegház, kertecske, mindenféle csuda dolog. Ja, a fát azt azért vágok, mert kéne egy csomó fa nekem most. Mert megcsinálnám a belsejét a... az épületemnek. Úgyhogy itt kivágok most minden fát. Utóztam, amit nem annyira akarom elhasználni ezeket, de... Jó, egyet benyomok, a tököm ki van, hogy itt az tök a részét. Ja, meg mondtátok, hogy a skillem... A skillpontot bazd el kéne osztani. Egy darabban, ugye? Hú, ellátod, ezt mondtam, hogy ebben a részben az, hogy csinálom kell mindent, mint az állat. Advanced Engineering-nél, és akkor így. És akkor most már tudok csinálni Workbench-et, meg még ráadásul Cement Mix-et. Ha-ha! Lesz mit csinálni az éjszaka is. Kell a fa, kell a fa. Megcsináljuk ott a föld alatti részt. Gyakorlatilag megcsináljuk a bázisunkat, mondhatni 100%-osra. Következő részben belül. Meg a kiáratot kellene, ugye az nem mondanod az. Van egy fenyő, a többi az már nincs. Meg majd ezeket is itt... Mondjuk, amikor itt támadtok, akkor ide le tudnátok bújni, aztán tyú-tyú-tyú, lövöldözni meg mindenféle. A kettődre a fenyőfa van. Meg azért ez nem gyorsan kopik ez a fenyő. Meg ugye meg tudom javítani. Van 10. Javítókészlet. Kívülre is rakok egy-két fákját. Lássak valamint. Nem lesz. Jó. Jó, pisztolyom is van, pisztolyom is van, meg túl vagyok terhelve, mint az állat. Ja. Következő rész az lesz, akkor csákányolok, mint az állat. Meg csinálunk frémeket, megépítjük itt a belsejét ennek az egész kuckónak, hogy szépen jól éljünk, héderezhessünk szépen. Ezeket meg nem tudom, fel tudom szedni, de ha nem, akkor ezeket tök nem gáz, mert ezeket leverem onnan. Körbe megcsináljuk, akarok csinálni szeget, és akkor normális dobozokkal, és akkor csinálok egy ilyen élhető helyet. No? Dobozok, aminek szükség van, legyen forge, legyen minden, minden, jó. Következő részben megcsináljuk ezt mindenképp a belsőt. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, remélem nektek is legalább olyan izgalmas volt az a rész, mint nekem. Csácsomi, sziasztok!